Decamillo. Sziasztok, Matilda vagyok, és elmúlt a szeptember, úgyhogy nézzük, milyen könyveket olvastam ebben a hónapban. Igazából szeptemberben is kb. Csak újraolvastam könyveket, mert egy darab könyvet olvastam, ami nem újraolvasás volt. Az első kettő az a Percy Jackson sorozat befejezése volt, tehát a Csata a labirintusban és az utolsó Olimposzi, mivel hogy augusztusban elkezdtem újraolvasni a sorozatot, és most fejeztem be szeptemberben. A Csata a labirintusban igazából a címe is elárulja, benne van a labirintus, és igazából ott mászkálnak Percyék végig. Az utolsó Olimposziban pedig a végső csata van benne, amiben Kronosz és a félvérek összecsapnak. És nem kezdtem el az Olimposz hőseit, mert ahhoz most úgy éreztem, hogy nincs kedvem. A harmadik könyv, amit szeptemberben olvastam, az Frederick Beckmantől a Nagymamám azt üzeni, bocs, című köpet. Erről a könyvről most nem szeretnék sokat beszélni, mert tervezek róla csinálni egy videót, és abban szeretném jobban kifejteni a véleményem, de egyébként ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jó könyv volt, és én nagyon élveztem, és nagyon tetszett. A történet lényegében az, hogy nem tudom, hogy mennyire számít spoileresnek, mert a második fejezetben történik, de akkor azért mondom, hogy lehet, hogy spoiler. Szóval a második fejezetben meghal ez a nagymamája, és igazából leveleket hagy hátra a kislánynak, amiket oda kell adni a bizonyos személyeknek, és így egy kalandra küldi Elzát, hogy kiderítse, hogy milyen is volt a nagymamája múltja, és sok titokra fény derül közben, szóval egy nagyon izgalmas kötetről van itt szó, ami engem több soron megrikatott, úgyhogy tényleg egy nagyon-nagyon jó könyv volt. És az utolsó egyben negyedik könyv, amit szeptemberben olvastam, az két DiCamillo-nak a könyve, ez a Flóra és Odysseus, azt hiszem ez a magyar címe. Ez is nekem egy újraolvasás volt, mert ezt a könyvet évekkel ezelőtt olvastam, mikor először megkaptam, de nem azt mondom, hogy nem igazán emlékeztem, mi történt benne, de annyira azért tényleg nem. Meg ezt a könyvet pont akkor olvastam, mielőtt mentünk volna Angliába, és így pont egy ilyen három napra rá, tehát egy három nap volt az előző könyv és az angliai utazás között, és nem akartam egy ilyen rövid könyvet vinni Angliába, és úgy akartam vinni, hogy egy új könyvet kezdjek, és azért ezt a könyvet választottam, hogy elolvassam, mert ezzel gyorsan is lehet haladni, meg viszonylag rövid is, és egyébként így pont így belegondoltam, hogy ezt újra kéne olvasni, mert aranyos, élvezetes kis történet volt. Történetről jut eszembe, hát igazából arról szól, hogy van Flóra, és van Odysseus, a mókus, és ők megküzdenek a gonosz erőkkel. Igen, nagyjából ez a történet, de tényleg nagyon aranyos, és én nagyon élveztem ezt elsőre is, és másodikra is. Hát igazából szeptemberben nem tudtam túl sok könyvet olvasni, habár relatív, na mindegy. Egyrészt az utolsó Olimposziban nagyon sokáig, hát úgymond szenvedtem, mert mindig felvettem, olvastam egy kicsit és leraktam, pedig egyébként szeretem a sorozatot, csak az iskolában így rágzúdították a tananyagot, és igen, nagyjából így néz ki a napom, hogy így, nem tudom, este 7-8 fele így lerakom a magyart, mert abból kapom a legtöbb tanulnivalót, és utána már csak így fekszek az kanapén, hogy én ezt már nem bírom, nem tudok funkcionálni, azt nyomom az Instagramomat, mert ahhoz kevés energia kell, és így mindig így ránézek a könyvekre, és így nem, nekem ez most nem megy. Úgyhogy azért olvastam kevesebbet, pedig tuti tudtam volna többet is, de most nem ment. Szerintem októberben sem fogok túl sokat olvasni, mert még mindig ugyanaz az állapotom van, hogy nagyon sokat kellene tanulni, és az olvasás így nem fog szerintem annyira menni. Ezt a négy könyvet sikerült elolvasnom szeptemberben. Ti mit olvastatok szeptemberben? Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!